szívfuzár, sportoló titán. Voltam énekes, nem tökéletes, de voltam úttörő, mindig töltető, minden szemet gyönyörködtető. Voltam lókötő, kérdezősködő, hónap végére pénzzel küzdő. Éltem életem, vígan édesen, nem hallgattam el soha nézetem. Függetlenként vagytok jelen, és nem kiadóval együtt. Ez eddig mit eredményezett, illetve van-e bármi dilemma bennetek ezzel kapcsolatban, hogy ezt választottátok? Hát szerintem ami a legjobb ebben a függetlenségben az az, hogy nincsenek olyan szigorú határidők, legalábbis én úgy képzelem el, hogy kevesebb a hajtás, mint ami egy kiadónál lenne. Most is van egy elég komoly határidők, mire be kell fejezni az albumot. Talán ez a fontos ebben nekünk, hogy nem valami külső szempont alapján tudjuk értékelni majd azt, hogy milyen is lett ez az album, amit kiadunk. Nincsen semmi elvárás, hogy hány koncerten kell ezt megturnéztatni, vagy hány embernek kell meghallgatnia azt, hogy a külső siker definícióban ez sikeresnek számítson, hanem igazából magunk miatt tudunk zenélni. És ez egy tök nagy és fontos függetlenség. Azt hallottam, hogy az ilyen nagy kiadóknál van egy 200 oldalas PDF, amivel le van írva 0-tól 200-ig, hogy milyen számokat kell írni, milyen szövegnek kell lenni, ki a célközönség, és utána a többi ilyen menedzsmenti dolog, hogyan kell kiadni, hogyan kell promózni, meg ilyenek. És azért a nagy szabadság, hogy ugye ez nincs a zenealkotás terén, de az tény, hogy így majd nekünk kell kitalálni azt is, hogy hogyan tudjuk ezt eljuttatni effektíven emberekhez. Azt azért hozzá kell tenni, hogy egyébként amikor ilyen kiadókkal álltunk kapcsolatban, akkor nagyon sok szeretetet és egyébként nagyon sok pozitív üzenetet kaptunk tőlük, és egyébként nagyon kedvesek voltak velünk. Igazából ez csak egy döntés volt, amit meghoztunk, és egyelőre így jó döntésnek tartjuk. Mondjuk egy kiadó úgy keresne meg, hogy nagyobb szabadságot adna mondjuk a szerződés kialakításánál, elgondolkoznátok rajta, hogyha ti szabhatnátok feltételeket? Nyilván a kapuk nyitva állnak. Igazából most azt élvezzük nagyon szerintem ebben a közös zenélésben, hogy mi elkezdtünk magunk köré kialakítani egy csapatot. Elképesztő fotósunk van, aki tök sok energiát beletesz abba, hogy kigondolja, hogy milyenek is legyenek a megjelenéseink. Elképesztő technikai stábunk van, akik a mai koncertre is rengeteg újdonsággal érkeznek. És szerintem nagyon jó kicsit egy ilyen kollektívaként működni, hogy azok az emberek is, akik nekünk dolgoznak, vagy mi foglalkoztatjuk őket, ők is teljesen ebben ki tudnak bontakozni. De figyelj, hogyha van valami kiadói megkeresésed, akkor mi nyitottak vagyunk, beszélhetünk valamit. Hiszem, nem tartom véka alatt, amit lesz egy ilyen megkereslek benneteket, vagy összekötlek velük. Van egy ilyen megfogalmazása a ti stílusotoknak az egyik oldalon. Posztmezopotám és szubidát balkánok. És van még egy ilyen, hogy eszkimórok. Igen. Tehát ezt hogy kell képzelni? Nem tudom, mondjuk a hóember szeretne egy zenekart alapítani, akkor ti ugornátok rá, vagy ti szolgáltatnátok a zenei alapot? A zenekar kezdeti éveit írta le, inkább ez az irány, és azóta inkább a posztmezopotámiai balkánok fele nyitottunk. Igen. Nyilván minden zenekarnak van egy ilyen természetes íve, hogy milyen utat jár be. Mi most az ívnek ezen a részén tartunk. Egyre azt érzem, hogy inkább terelődik át a zenénk, inkább most már az ilyen neoroston sült, de hát amúgy meg nagyon poén ebből az egészben, hogy egyszer valamit megfogalmaztam, szerintem azt nem is láttátok, hogy nem is küldtem be, hogy a Facebook biónk alá csak beírtam egy ilyen nevet, és aztán Németországban játszottunk, és láttam ezt a németül lefordítva az, hogy kromatikus eszkimórok. Ez hogy hangzott? Valami neotrubadúrises, kromátises, balkárok. És akkor rájöttünk, hogy egyébként felelősségünk van abban, hogy mit közdünk a zenekarra. Amikor a Stuttgarti Liszt Intézetnek a vezetője fölmegy a színpadra, és ezt
farccal bemondja a németeknek, és mindenki csak kérdezi, hogy na ez egy izgalmas koncert lesz, ilyenről még nem hallottunk, tehát hogy így... Rendkívül jól hangzik. Németül amúgy minden sokkal jobban hangzik, tehát a fél pótkocsis, nem tudom milyen szállítóeszköz is, olyan Loftkraftwagen, az is sokkal jobban hangzik, mint nem a kamion, tehát ez is egy olyan dolog, de mondjuk magyarul is elég hangzatos. Ha leszáll az este, s kezed teszed kezembe, iszom a bort, ölelem a babámat, úgy sem érem keresztül a hazámat, úgy sem érem keresztül az erdők felett a csillagos reggel, csak ebben a kis gyertyában lehozni. A Troubadour színezés, ha egy Neo Troubadour lennél, mi lenne a legfurcsább albumcímetek? Voltak elég vad albumcímek. Most is elég vad albumcímek vannak. De ezek még a legkevésbé vadak, amik kiadásra kerültek. Ezek még nem a Neo Troubadour változatok. Neo Troubadourok lennénk, mi lenne az albumcímünk? A legvadabb. Legvadabb. Csak utána fordítjuk le németet, nem úgy gondolkozzunk most, hogy és ez hogy hangozna, hanem csak mondjátok be, és majd utána, ami lesz belőle, az lesz. Mit mondott anyukát, hogy mi lehetne egy... Én egyébként egy ilyen Ákos-szerű albumcímet, egy ilyen szerelem. Vagy egy ilyen... Legvadabb. Hiányzol. Hát igen, majd hogyha nagy zenekarok leszünk, szerintem az Esti Kornélnál volt Esti Kornél számgenerátor. És ott van egy ilyen, hogy legeneráltatták, hogy kijött egy poszt még az Esti Kornélnál, hogy kijöttek az új albumnak a számcímei. És én amúgy elhittem, de kiderült, hogy csak egy Esti Kornél számgenerátorba beírták. Igen, és szóval, hogy majd lesz Máklikör címgenerátor egyszer. Mennyire merültök ki egy teltházas koncert után, mert hogy ugye titeket már lehetett látni mondjuk az A38-on, ha jól emlékszem, és egyéb ilyen nagy tereken, hogy hat rátok egyébként, mennyire bírjátok a strapát? Utolsó teltházas koncertünk az. Hát a Turbina volt a hivatalos teltházas. Magyar Zeneháza azért az... Én azt érzem, hogy egyébként szerintem a teltházas koncertek a legkevésbé kifárasztó koncertek, mert ott annyi energiát kapunk vissza a közönségtől, hogy én napokig le se tudok állni, és csak így pörgök, és ezen gondolkozom, és egyébként elképesztően idegesítő lehetek, hogy mindenkinek erről beszélek. Szerintem inkább az a megterhelő, és mondjuk nyáron most ez a 21. koncertünk? 22. koncertünk. Inkább talán ez a megterhelő, amikor nagyon sokat kell utazni, és talán ahhoz képest egy kisebb koncert van. Nyilván az nagyon jó, hogy egy tök intim kapcsolat van ilyenkor a közönséggel, viszont szerintem az talán egy nehezen látható része a zenélésnek, hogy nekünk egy órás koncerttel, vagy 45 perces koncerttel is van 10-12 óra pakolás, utazás, még több pakolás, még több utazás, esetenként vákuumpumpa csere az autóban, és amikor nyilván ez 21-szer történik meg a nyáron, ez nagyon kimerítő. Mondjuk azt a vákuumpumpa egész autót, amivel ez előfordul, vagy járművet, azt lehet, hogy érdemes lenne átgondolni. Igen, hát ugye a probléma az, hogy ez először Bajorországban történt meg velünk, hogy vákuumpumpát kellett cserélni. Legalább jól hangzott, csere németül. Mi volt? Minden sztorink Németországhoz csatlakozik, amilyen nagyon nagyot megy, de... Ez tényleg jó volt. Megfejt, amikor te a német autószerelő csávónak próbáltad németül elmondani, hogy mi a baj a kocsival. Igen. Die hydraulische Subsystem Problem. Ist kaputt. Ez sagt krr. Tényleg ezt mondta. De értették? Értette és megszerelte. Egy napot kellett várni, ez tök korrekt. Hogy micsoda?
Vasárnap voltunk Németországban, úgyhogy ott zárva volt minden szerelőműhely igazából, úgyhogy ez hétfőn napközben javítódott végül meg, de addig legalább megfürödtünk az Eisbachban, München közepén egy jeges patakban lecsorogtunk néhányszor. A szlogenetek szerint a zene érzés alapú, pillanatban hat. Tehát tulajdonképpen egy ilyen testzenélés. Hogyan tartjátok ezt megélhetően a koncertek során? Tervezett szerkezetek, improvizációk vagy interaktív elemek segítik-e ezt? Ez amúgy tényleg egy komoly kérdés, nem? Erre nagyon örülök, hogy ezt feltetted, mert amúgy erre szerettem volna valahogy válaszolni, csak sose adódnak erre alkalmak. De szerintem amikor valaki eljön és végignéz egy koncertet, és lát minket, ahogy éppen benne vagyunk a koncertben, nagy hévvel zenélünk, akkor szerintem teljesen másra gondol, vagy teljesen máshogy képzeli azt az érzelmi állapotot, amiben valójában zenélünk. Szóval én ezt ugyanúgy élem meg, amikor elmegyek egy nagy zenekarnak a koncertjére, de amikor meg én zenélek, akkor amögött az arc mögött, ami mondjuk van, és zenélek, és most ide nyugodtan bevághattok egy felvételt, hogy éppen zenélek. Abban éppen az történik, abban a fejben, hogy gondolkozom azon, hogy melyik szünetben lesz olyan pillanat, ahol tudok inni vizet, vagy hogy milyen poént mondjak a következő két szám között, vagy az, hogy nem tudom, a Levinek a hangolóját mikor tudom lecsípni a gitárjáról, és szóval, hogy... De többször lopod el egyébként, úgyhogy oda nézek, és most hirtelen nincs ott. Szóval szerintem nagyon vegyül az, hogy nagyon koncentrálni kell arra, hogy így jó műsort adjunk, de szerintem azért ennek ellenére egy csomószor van ilyen flow élmény, főleg olyan koncertekben, amik nem tudom, ilyen teltházas, vagy számunkra nagyon fontos koncertek. De amúgy vannak egész komoly, ez most csak az én oldalam volt, de vannak egész komoly zenészek. Nálunk például Levi nagyon sokat improvizál, vannak külön részek, ahol megvan, hogy akkor ott Levi csak valamit imprózik. Ugye? Jó, akkor a Boti is általában a hűtlen tangó instrumentálokban ott csak hagyom, hogy meglepjen a dob szekciókkal. De egyébként pedig... Szerintem ettől marad izgalmas egy zenésznek vagy egy előadónak is egy koncert, hogyha mindig az előre betanult dolgot játsza, és 21-ére egy nyáron, akkor nyilvánvalóan megújja. És ezért szeretem azt csinálni, hogy kis részeit a számnak, azt egy bizonyos számnak, vagy amúgy többen is van ilyen rész, meghagyom olyannak, hogy nem gondolom ki előre, hanem mindig tudom, hogy ezt majd a koncerten fogom kitalálni, hogy mit játszok. Biztos, hogy a dobban is van ilyen, de szerintem mindenki a zenekarból van legalább egy része a koncertnek, amit nem gondol el előre. És ezek a kis jelen pillanatban megalkotott kis nüanszok lesznek azok, amik minden koncertet egyedivé tesznek. És erre egymásra jól reagáltok, amikor egy ilyen nüansz belecsempész valaki, azt úgy nincsen belőle probléma, tehát jól reagálja a többiek. Után lebunyózzuk általában. Azon, hogy igazából sokat bakizunk, de sose tűnik fel a közönségnek. Én leginkább imprókat az ilyen poénok szintjén szoktam elsütni azt, hogy mit játszok a basszusgitáron, aztán most senkit se érdekel amúgy. De szerintem más lenne szerintem egy koncert, hogyha úgy csinálnánk, hogy halálprofi zenészek lennénk, berúgnánk előtte, és itt teljesen vállalhatatlan állapotban zenélnénk. Nem feltétlenül kapcsolódik egymáshoz a kettő. De igen, ez fontos, ezt most is el kell mondanom, hogy bár Mák Likör a zenekarnak a neve, mi amúgy nem szoktunk alkoholt inni koncerteken, szóval ez egy ilyen nagyon józan. Mit, ha már hallottam volna valahol. Ezt már mondtam? Nem, az előző interjúban. Igen, ez nagyon fontos, ez minden interjúban.
Amúgy ezt mondta egyik hallgató ránk írt, hogy ez tényleg így van, és mondott egy ilyen ötletet, amit el akartam nektek mondani, hogy lehetne az Insta biónk, hogy Mákli körzárójel 0%. Ez jó. Ez az ő poénja, jó, ez nem az én. Sokan vásárolnák ezt az italt? Kiderül. Meg kell csinálni.